Sziasztok, itt egy Mester MC videó lesz, van a barátom, itt van Darkin 2000, Sanyival ne foglalkozzatok, nem érdekes, ő vele kell foglalkozni. Itt a chestem, ő úgy néz ki, én így, én zsékás vagyok, nekem az a nevem Antman 2, most diaszettet kaptam egy kicsit tőle, nem tudom miért szaggatott, mert meg van nyitva az internet is, szóval kicsit ilyen lesz a videó, ha lehetne zavarjon, nem tudom mennyire fog titeket zavarni, remélem semennyire. Na Bence, köszönj egyet! Mi van? Köszönjé! Hello. Na, sziasztok! Oké, Sanyinak nem kell szólni. Meg mindig megy a videó? Persze. Király. Aki akar benne, lehet a videóba. Gyert. Nézd, halló, Gyertek. Gyertek emellett. Gyere, megyünk fel emelletre, aki benne akar lenni a videóba, jöhet. Te most hol vagy? Emellett. Megyek akkor emelet. Amúgy ki is mehetünk valahova. Jó, mindjárt ki fogunk menni. Sanyi is benne lesz a videóba, de most úgy nagyon nem lesz benne. Most így alakult. Majd ővele is lesz egy ilyen, nem tudom mikor, mert ő egy kicsit tahó néha. Egy kicsit. De most így alakult. Rendben? Köszi is kacok a megértést. Amúgy annak az egy feliratkozómnak is nagyon szépen köszönöm, hogy feliratkozott. Nekem ez sokat jelent, legalább van már egy feliratkozóm. Köszönöm. Na, akkor gyere, menjünk gomba, ha akarsz. Hát, erre a ványházon, de Sanyika itt követ minket. Hát követhet, ő, hogyha akar benne... Menjél arra, én meg erre. Megyek a 20-on. Jó van, én röviden megyek. Úgy le ne essél te. Hát, próbálok. Most van rajtam nyomás, mert első mestere. Látlak. Aki tüzesi az... Gyere, tesó. Hol vagy? Öld meg! Azaz! Várj, engem nehogy lenyilazz. A kurva életbe. Na jó van, most nagyon izgulok, skacok, tényleg, mert első olyan videóm, amiben ti is benne vagytok, meg mások is. A barátom a első videón, szóval így kemény. Na, kemény, nagyon. Majd lesz GTA 5 is, kod, minden lesz itt. A mester... Hát ez gáz volt az első. Egy kicsit. Amúgy ilyen a chestem. Hát akkor gyere is. Gyere, ó, kurva életbe, tényleg. Jó, Péter, ne izguljál, semmi gond. Minden szupcsi, nem? Ugyanúgy kell játszani, mint ahogy szoktam. Itt végig, itt be a bányaházba, jó, csupaszon. Segíthetnél? Jó, segíthetnél. Hát, tökön tudjásom vagy. Én bányaház... Mész anyád pavaskardoddal! Diakardos 2 vagy mi vagy te? Rohadj meg! Jó, most megyek oda full valamibe. Kit? Na akkor gyere gombá, és írd ki, hogy Perkit. Tank. Perkit. Pok. Perkit. Kezdő. Ennyi. Felvesszük. Nyíl kell. Hát akkor írd ki, hogy aki meg gomba, hogyha itt vagy. Oké, vaskart kell. Ez is, ez nem kell, ezeket kidobom, ez sem kell. Mondom, ez sem kell. Meg lesz majd néha ilyen vlog, az még nem tudom miről szóljon majd kitalálom azt is. Most már volt 1-2 vlog, azt hiszem. Szóval, ja, lesz itt minden, amíg csak kell. Oké? Jó, na gyere. Nem neked mondtam a skacoknak. Te meg mész anyádba, Lili, vagy mi vagy? Tudom, na. Sanyi, még mindig eladom, hogy itt előtt felszólasírat. Ja, jó, majd lesz itt a sírat szétlőttelek. Azt tetszett volna szerintem mindenkinek. Meg ne írd az idének, Sanyinak, hogy hol vagyunk. Jó, írd meg ki, hogy... Úgy is kiderül, mert... Írd ki azt, hogy aki már gomba. Aki mer gomba, vidi van. Jó, meg még egy, hogyha tetszik a videó, akkor iratkozzatok fel, vagy like, esetleg bármi. Facebookon is megtaláltok, majd. Az jó, aki jó. Jó van, na. Nem tudok írni.
Öcsém elegem volt, hogy nem megyek oda ki. Kapszló. Ember, senki. Anikát is leírjuk? Igen. Akkor ő. De azt írta nekem, hogy ne öljük PLS. Anyád! De menj anyádba, Fire Snake. Téged is megöllek, Vidi van, tesó. Rohadjál, te menj meg! Ne, PC-gom, mert ott van. Jó, ő minket is elintézza. Ugye tudod, hogy nagy szarba vagyunk. Kicsit. Akkor. Ember! Neked van tüzes híjad, amit én adtam? A rohadt életbe. Jó, hát van egy ember. Úgy hívják PC Gammer. Help me, megyek, help me. Ja, egy dolog, tényleg ne beszéljünk csúnyán, én is megpróbálom magam fokozni. Lássam, most már mindegy befogom. Istenem. De PC Gammerben szörű vagyok. Ennyit értek, ki a szart érdekel, hogy mennyit érek. Videóval kész, nem? Várjál, már kaptunk egy Giant-ot, Jó. Amúgy majd lehet kommentbe írogatni, ahogy akarjátok persze. A Sanyival is lesz szerintem ilyen videó, de nem vagyok benne biztos, mert ő egy kicsit... tudjátok, szerintem. Már láttatok vele egy videót. Az a beszólás, én nem vagyok rá kíváncsi, bocsánat. Nagyon sajnálom, hogyha kirágták a Sanyi a szívetek, lelketek, de én nem vagyok a Sanyira kíváncsi. A barátom, akivel most videózok... Akivel most videózok, az a barátom, ő normális, nem tahó, nem úgy, mint a Sanyi, mint szokott lenni. Te meg ki a tökön vagy, hogy itt 4-en jönnek rám, hallod? Vagy 3-an? A fatoronynál. Sőt, már 4-en meg egy... Istenem. Már amúgy mi a Péterrel már benne vagyunk, ha jól tudom, nem? Mibe? Hát a Vidibe. Persze, már rég megy. Már 7 perce. Kerek 7 perce. Én most a téli szünetben vagyok benne. Jaj. Van egy barátom, úgy hívják Herman Otto. Hát, jó, ezt nem mondom, ez sértés. Nem is úgy hívják igazából Herman. Hol vagy? Ant-Man, hol vagy? Ja, mondhatod a normális nevemet. Hol? Tudják. Hol vagy? Ők tudják a normális nevemet. Ember. Nem kell úgy szólítani, hogy Ant-Man. Gombán vagy? Nem! A fejes, ahol tudod, van a full vas, vagy nem. Te megmész innen. Köszönöm. A kurva élet! Csaba amúgy ez max egy ilyen 30 perces videó lesz, majd lesz kérdez felelek, hogyha többen lesztek a csatornán, mert most az egy feliratkozóval sajnos nem lehet még. Egyelőre. Szóval... remélem. Kérem, távozzanak a felső. Én mindjárt visszajövök, addig beszéltek vele. Omnum Killer. Omnum Killer. Nem jössz fejes? De mindjárt. A kurva életbe. Bocsi, telefonnal videózok, szóval néha el fog dőlni. Nagyon sajnálom. Jöhetsz, nyugodtan. Megyek. Rudi, Buzi Rudi. Anyád kiöl. Te miért mész az anyádba? Ne énekeljünk a gyere. Jó, akkor kit ezek? Téper kit. Jaj, Sanyika megint írt. 6 per kit, beszarás vagyok, esküszöm. Per kit. Zombi, ma menjek. Nem haragudnék, hogyha jönnél. Hova? Hát a fejes, mert azt mondtad, hogy oda megyünk. Ja, igaz? Akkor megyek, várjál. Ma nem kászlok, sivaszt. Assassin's Creed. Yeah, zombie card.
Te meg megdög rágyat a diakardodba. Azt lelöktek, Istenem. Téperem. Sanyi. Kinek szóljak? Kinek szóljak? Nem mondd el a Sanikának, hogy a fejesen vagyunk. De azt kérdeztem meg, hogy kinek szóljak? Én megyek! Jaj, itt van előttem Sanyi. Ott nézzétek, MH-s. És JK. Mindjárt jövök, addig beszéljetek Bencével. Szevasztok, mindjárt megyek. Az 400 volt, fú, gyerekek. Az, hogy hátrajöttem kármilyen nálam, akkor majd nálam is lesz. Majd én is fogok videózni. Na gyertek. Itt vagyok! Szevasztok! Nekem meg, nekem meg kávé. Most töltek meg 2 percet. Mi van még? Adjál már egy torrentét, vagy valami jót. Mi? Most semmi jót nem tudok leírni, adjál már valami jót. Csak bőrszet tudok. Mi van? Gyere! Gyere, gyere! Már máshol cserélsz. Jézusom! Nem kell nekem. Na, fogad már el! Na. Kösz. Ennyit tudok ki. Nem baj ez. Csak azt. Ja, csájunk. Eladtam valakinek a kardomhoz erőtös. Ez az én csesztem. 2 sor magasugrás. Full dia. 9, ami elcsántolt. Szóval. Miért googoljak, ember? Mi van, mit akarsz adni? Köszi. Írok neki, Sanyi. Írd már neki, hogy Péter üzeni, hogy Sanyi is benne van a videóban. Sanyi, te is benne vagy a vidibe. Vidiba, bazd meg. Tökél. Vidiba. De jó lehet, vidiba. Az a vidiba az nagyon szuper. Ez ilyen új szó. Vidiba. Írd a Sanyinak, hogy csak kövessen engem. Jó? Írd már azt, hogy a Péter... Úgy is követ, mert ő egy kis pulikutya. Hogy az eddig. Csak köves. Csak köves. Cső, Sanyika, csá. Téperkit tank. Azaz. Így kell ezt. Mehetünk? Hát jó, már akarsz. Nem tudom, erre jó lesz. Erre, emerre, amarra. Te meg mész anyádba. Belagolt az egész játék. Nekem nem. Gyere. Ne lökjél. Nem löklek. Áné. Miért löknélek? Amúgy. Fogás van. Nem jön. Írd már ki gyorsan, hogy aki mer, addig fedezlek. Mit írjak ki? Hogy aki mer, jöjjön ide. Mi ez? Hát, Anyának. Jó, a Sanyikart. ide hogy tudtak feljönni te?
Gyere! Bum! Jó a kard, amit adott a Sanyi. Ember, mind... Ember, mi innen fedezünk. Amúgy Bazd meg! az jó volt fészer, az jó volt. Köszi. Fedezzél egy picit. Persze, hogyha tudnám, hogy hol vagy. Azaz! Na, cső! Üdös íjamat. Na, nem? Azaz! Feljutottam. Mert szedek OP-t. Ja, OP. Legyél OP. Te, hol van ez a tábla? Nekem már 80 ezer. Sanyikát lelökték. De... Tudtam venni 6-ot. Sanyika. Lelökték. 6-ot mi? 5-öt vettem, ember. Vagy 6-ot, csak már. 5-öt, akkor adjuk. Most nem. Majd adok, oké? Akkor veszek magamnak. Mindenkit egyet. Egyet veszem. Egyet csak. Mennyi pénzed van? Amúgy? Téper money. 72 dollár már. Csak annyi maradt, mert volt egy mi az, Skybot-e. Tudod, az a küzdelem, és én öltem a legtöbbet, ezért kaptam 5000-et. Lemegyünk innen, nem lehet jól ölni. Gyere! De jó. Hát tényleg hol? Te meg mi a tököm? Menjél innen! Hallottál, meg hol vagy? Len! Nem az, hogy leestél. Nem, direkt lementem. Gyere! De merre? De én lementem. De merre? Le! Bányaház. Ja, hogy te most ott vagy. Amúgy a tetőn van valaki itt a... Hogy hívják on? Emeleten. Jaj, ez ki! Ja, jó, Sanyika. Ki, azt annyit látod? Hú! Ez én vagyok mögötted. Ez a végzett csapásra hamar elpusztul, mit nem mondja. Bazd meg, hallod, riváját, úgy megúszta az előtösséget. Szénzed átbírok odaugrani? Dehogy. Nem. Alapból az magasabban van. Max még innen, de még innen sem. Adjál meg! Mit adjak? Sanyinak kéne egy magas. Mit adjak? Egy magas ugrást. Hát... Ezzel nem tudok számolni. Amúgy amivel Darkin 2000... Bemondhatom a normális neved? Vagy ne? Mi? Bemondhatom a normális neved, vagy ne? Igazi neved? Aha. Hát... Más. Jó, akkor Darkin 2005, amivel nyilaz, az az én kardom. És az az én íjam volt. véletlenül hívlak. Én tudom. Engem nyomoltasz normális nevemben. Péter. Akkor hívjalak igazi neved? Aha. Engem ja. Tudod mit? Én lemegyek, mert hogy itt nem lehet ölni, az biztos. Amúgy. Akkor engem is hívlak idén. Biztos? Akkor jó van. Akkor felőlem hívja. Az az én pénzem lett volna. Elvették a pénzemet. Írd meg ki, hogy aki mer bányaház. Bum bum bum. Te meg hol vagy? Ellen? Megint nem. Diakardossal... Nem áll! Mit csinálsz, he? Diakardossal szövi van. Ja. Hát, Jaj, ne! Ott van PC gambar. az egy hacker. Hacker. Te is tudod, nem? Adhatnál nekem egy magasat? Magasat ledobok. Ott van. Köszi. Ez komoly volt. 4 OP-val leestem. Szuper! Nagyon király. Ugye nem leestél? De, Fire Snake. Szerinted? Öcsém valahogy mögén férkőzött. Nem láttam. Azt hittem, hogy a Sanyi. Jó van. Ugye leestél? Ő segítené? Ez ki? Az Fire Snake. Cuccaim!
Majdnem felszedtem az összeset. De tényleg amúgy szövi van. Na vele szövi van. Én is úgy tudom. Tudom. Ez szép. Na amúgy lassan vége lesz ennek a mesteremcés Majdnem videónak. téged éjjesztől te hallom. Gratulálok. Lassan amúgy vége lesz ennek a mesteremcés videónak. Hallok egy magasat. Dob le! Ember, ott van mögötted egy ötél. Á, megvan! Nincs meg. Ez Asika. Ne! Asikával izével vagyok. Figyú, 30 percig megy a videó, most van 20 perc. Hát jó. Vagy legyen 45-ös? Hát szerintem 30 perc. Jó van. Te hallod? Asika. Kedves volt. Ki vagyok ettől a gyerek? A Sasikától. Jó, Bakkos János. Azzal szerintem. Faszos János. De Asika! Megölt Asika! Jó, szólok a Sanyának, hogy jöjjön meg. De fúj! Asika. Asika! Doki Domi van fenn. Van milyen? Már mindenkiből vágott, azt a kurva. Jó, most már nem perci. Mit akartam? Mit tudok rá? Perci. Hallod? Aha. Milyen ilyen van még a ládámban? Az Na. utolsó ilyen. Lara Croft. Micsoda? Lara Croft a íjamnak a neve. Az Mert? utolsó 10-es íjamnak. De miért? Elneveztem annak. Szóval Lara Croft az íjad neve. Ez így komoly. Ja. Jó van. Tudod mennyi a... Ossza. 280... Sőt, több lesz kilobájt. Hallod, majdnem 1 gigabyte-nál járok a videóval. Meghalsz! He, lelöglek. Adsz valami jó kitet? Milyen kitett? Nem tudom, valami jót. Jaj. Oldalsika. Asika. Gyere. Milyen kitett adjak? Bármilyen, ami jó. És annyinak írok. Mert nekem csak ilyen vas van, szóval... Hát nem tudok kb. Várjál. Jó. Aha. Na azt most nem tudom elvileg le. Akkor gyere. Ja, ne is gyere. Ott vagy. Várj, Sanyi lehet, hogy ad valami jót. Gyere. Te, várj, valami jót. Várj, a Sanyi lehet, hogy ad valami jót. Valami gyémánt, vagy ilyesmi. De most akkor feleslegesen hiszem. Kösz. Szívesen. Ahahaha, full dia. Köszi. Oh, és még magas. Na, Kossi. Na. Most van egy pár Gyere, nyújt. gyere! Hozzá valami jó íjat. Tüzes is Várj. gyere, Tré. Shift. Gyere van! Már... Mindegy. Felmegyünk a bázis 2-re. Már 4 darab izém van, szóval... Magasan. Megyünk a bázis 2-re? Mindjárt. Így. Így. 4 darab magas ugrásom van, he. Jó lesz. T. Na, hely, gyere már! Per. Kit. Feljössz a bázis 2-re? Várjál már.
Amúgy, hogyha valaki szeretne úgy játszani, mert én senkivel nem skype-olok, akit nem ismerek szemközt, szóval aki szeretne velem játszani, így, mint normálisan, nem Skype, nem Viber, semmi. Van szívessége? Nincs. Nincs? Nincs. Akkor hozzá valami íjat, és gyere utána. Szóval, hogy aki szeretne velem játszani, azzal csak így tudok játszani, hogy írogatok. Szóval bárki játszhat velem igazából, de csak úgy játszok valakivel, akit nem ismerek szemtől szemben, hogy írogatok. Köszönöm. Mielőtt még valaki megkérdezi, hogy játszunk így Viberen, vagy ilyesmi, nem. Mögötted vannak, csak mondom. Ó, de jó. Hallod, hogy a full diába megölnek, én beszarok a nevetéstől. Segíthetné? Nagyon meg fogok halni. Lelöknek. Basz meg, jó. Ne! Gyere, emelet. Várjál. Aha. Ha? Akkor Persze. gyere, emelet. Nem volt diakardom, csak egy szarvas. Jó, csak gyere már, emelet. Ne? Gyere, felé. Kösz. Dik a magasak. Csak diakard kéne amúgy. A durva. Mester után játszunk is. Majd az is lesz olyan videós. Nem tudom mikor, majd hogyha szabad, mert van egy olyan szoba, ahol a gépen van, és van még egy, ahol meg a GTA, meg Xbox, meg ilyenek. Szóval külön-külön lesznek a videók, meg ilyenek. Gyere fejes! Várj, megkérdezem a Sanyit, hogy tud-e adni diakard. Dia. Kurva életbe. Hogy basz már meg magad. Hogy eldől ez a telefon. Sanyika 12-11 azt mondja, gyere, fejes. Azt mondja, menjek fejes. Vége most a videónak, akkor mit csinálunk? Jó, de az nem vidibe lesz most, hanem csak úgy. Hát nyilván nem vidi bele. Mögötte mi? Köszi. Thanks. Gyertek. Ott nincs egy semmi már meg. Tudom. Bence. Hé, itt van neked. Hát jó, nem látod, hogy én most maga vagyok? Sándor, vedd már fel. Odaadod a diakardját? Fedezel? Megyek neki. Fedezzék be! Várjál, Fedezzék. itt van még. Egy életem van, nem tudok fedezni. Ja. Nincs is már ott. Kaja kéne. Azt tudok adni, várjál. De tudok. Nagyon sok. Shift. Tessék. Hey! Ja, várj, Kör. elfelejt. Adtam? Hát, nem, csak pont azt hiszem. Mindegy, nem, kösz. Csere. Kösz. Ne bajjál. Ott egy gyerek. Hol? Ott, bázis. Var. Egy élettel szétfelem. Én meg azt hiszem megyek gombá. Szíga. Gombára mész? Jössz? Mi? Gombára mész? Aha. Nem is. Gyere, fordulj vissza. Oké. Adsz egy magasat? Nekem is egy van. Akkor lehívom, gyere. Gyere utána. Sok csinálom, én. Oké. Na,
Basszus! Gyere már fel. Pillanat. Gyere. Ide ugorj le. Tudod, itt adjél. Ja, itt van a diabalta. Ja. Na, gyere, így állj magasat. Gyere fel a Skype építőre. Hát ez hogy? Innen? Sprintelve is lehet a buzomot. És írd, hogy akivel Ah. Jó, ebből egy 40 perces videó lesz, mert már 30-nál járunk. Nem baj, remélem szeretitek a hosszú videókat. akkor legyen 50 perces vagy 40. Jó, akkor lesz egy órás kereken. Megpróbáljuk. Úgy volt egy idő, amikor úgy gondoltam, hogy nem nekem való ez a videózás. De meggondoltam magam, mert jó, hogyha a nézőim örülnek. Az az egy feliratkozó is jó, hogyha örül. Nem? Nem tudnánk beszélni amúgy? Hol? Nem, akkor nem tudok videózni. Ugye elég győznek. Van még egy magasod amúgy? Magasan? Aha, 2. Jaj, ott már Anthony-val vagy. Ja, nem, bárjunk X2-vel, tudod? Ja. Vele voltunk ott X-en. Na. Ja. És mi a állat? Az jó volt. Jó van. Jó vagy. Hát leestem, lenyilasztok. Nem én így asztalak. Tudom. És ugye nem a mélybe estél. Dehogy nem. Én vagyok itt lent. Nem baj, gyere vissza akkor. Gyere. Ott állj meg, gyere. Ott állj meg, nézd. Csak engem kamerál. Ott állj már meg. Gyere már lefelé. De menj már lefelé. Oda. Oda. Várjatok. Én íjazok. Paron rám a felvételek Dark Kingból. Nyomd meg az F1-et és a C-betűt. F1. 2, 1. Wow. Nézzétek, a medencés fiú. Nézzétek, hogy arra hat életbe valaki megnyilazott. Megvernek? Felőlem lelőkedszem, úgy esküszöm. Hát, képzel. Jó, még egyet. Figyelj, bum. Megszüntettem magam alatt a talajt. Megöltek. Várjatok, mindjárt elmegyek innen, csak Jöhet segíteni. egy pillanat. Közben becsokizok. Te most hol vagy amúgy? Spavnon. Ez mindig? Aha. Hát jó lehet. Gyere már. Amúgy itt vannak hackerek.